Sziasztok, üdvözletem minden Gödöllő állomásról. Mióta készen lett itt az átépítés, vagy legalábbis már majdnem készen, de már így nagyjából lehet látni, hogy milyen lesz az átépítés utáni állapot, nem jártam itt. Úgyhogy a régi állomáshoz képest tényleg ég és föld. Hát eleve az, hogy megfogyatkoztak a vágányok, az nagyon látszik, tehát egykoron 8 vágányos állomás volt, most maradt ebből, jól számolom, 4 itt ezen a környéken, de itt egyébként még itt hátul is vágányok voltak, meg ami nagyon szembetűnő, de majd beszélek majd az új hév állomásról is, ami hát olyan nagy közelepozás a vasúthoz az ennyibe kimerült, hát ennél mondjuk én személyesen többet vártam volna, viszont a felüljáró, tehát itt a gyalogos felüljáró volt, ott még látszik a mávos kerítés. Ott egyébként volt egy szolgálati lakás is, de azt már korábban lebontották. Szóval lesz egy áthaladó vonatunk is. Hát ezt megvárjuk, nem tudom melyik irányból fog jönni. Meg egyébként ott a szintbeni átjárót kiváltották egy felüljáróval. Amikor még először jártam, de rendszeresen még a királyi váró sem volt kialakítva. Ugye mostani állapotában, az 2011-re készült el. Hogyha jól emlékszem, de korábban ott volt egy pénztár, meg volt ott egy kocsma is üzemelt benne, tehát egy ilyen kiadó üzlethelyiség is volt. Hát utána, és onnan kiszorult teljesen minden vasúti funkció, azt ilyenkor korabeli állapotban helyreállították, még 2011-ben, és akkoriban itt a forgalmi irodában meg egy pénztár nem félte, az egy konténerben volt itt mellette valahol. Hát ezt most nem tudom, hogy ez hogy van, de épült egy fedett peron a hívnek. A távolba épült még egy épület, de azt nem tudom, hogy egy pénztár is oda költözött, vagy oda csak a bízbe átrakták. Majd körbe fog nézni, és a felüljáró helyett pedig aluljáró lett. És áthaladtam Miskolci Intercity. A hívállomást azt ennyire építették át, de azt majd meg fogom nézni közelebb is. Hát sajnos a közös peronos átszállást nem csinálták meg, pedig talából az lett volna az igazi, hogy aluljárózás nélkül mondjuk akár így behozták volna ide a hívet, és akkor így akár közös peronos átszállás lehetett volna. Vagy akár ott távolabb is lenne, a lényeg az, hogy mondjuk a Gödöllő megálló személyvonatokat, amik mondjuk Miskolc felől jönnek, vagy 60 felől, akkor még ide járatni, és akkor egy közös pedonos átszállással hívva, és akkor még az aluljárózást is ki lehetett volna iktatni a rendszerből, akkor sokkal utasbarátabb lett volna, de hát ez sajnos ez nem így alakult. Azt nem tudom, hogy végül is csak egy vágányt hoztak ki két dalhévnek, vagy mindkettőt, mert emlékszem még régebben. Ugye a végállomás már két vágányos volt, de 2010 környékén már az egyik vágány le volt zárva. Aztán később úgy tudom, hogy megnyitották megint, hogy két vágányon lehessen falodra kellett fel a végállomásig jönni, de aztán ugye, hogy végül használták-e, vagy nem használták, azt nem tudom. Most itt van a felüljáró helyet épít egy gyalogos aluljáró. Sose voltam még benne, most megnézem. Hát szokásos az oldal a lépcsős, de van bicikli feltoló vájú is, ami pozitívum, hogy nem hagyták ki. Ez nagyon hasznos tud lenni. És akkor mindjárt szétnézzük odalent. Ez viszont jó, igen, tehát a pénztár az a kisbolt mellett van, ami mindig konténerben. Van kilakott menetrend, és így néz ki az aluljáró. Hát lift az majd ott lesz, ha elkészül, ehhez a peronhoz viszont úgy látom nem építettek. És itt a másik oldali feljáró, de ez is lépcsős, még csak nem is lámpás, úgyhogy erre a peronra majd fog hiányozni a lift. Már lehet, hogy a lift az itt lesz. Szeretem kézzelni, de hát még azért még messze vagyunk a kéztől. És akkor megérkeztünk, ugye a pénztár az ott van szembe. Kisboltnál, egyébként ez a kisbolt ez meg volt már régebben is, tudom én is vásároltam itt még egy párszor. Amikor még itt dolgoztam Gödöllőn és Zuglóból jártam be hívvel. Meg akkor is, mikor itt laktam az egyetemnek a koleszába egy pár hónapig. És itt volt egyébként a régi. Ilyen ez a régi ilyen szocialista stílusú kocka felvételi épület, ahelyett épül, most úgy látom ez. Hát majd egyszer talán elkészül, és itt volt mellette a hévnek a végállomása, meg a gyalogos felüljárónak a felfele vezető lámpája, ahol meg ott volt az egyik kedvenc kocsmánk, a hídlátanszék. De sajnos ez már akkor bezárt, amikor még a gyalogos felüljáró megvolt, és aztán valami festék volt, ami nyílt a helyén, vagy ja, nem is festék volt, hanem pizzéria.
Még én jártam itt úgy, vagy 5 éve, vagy 4 éve, mikor már pizzéria volt a helyén. És itt volt egyébként a régi hévvégállomás. Itt még látszik az oszlopcsónk, hogy eddig kijött a... De tehát itt két vágányos végállomás volt. És valószínűleg ez a jegykiadó automata is innen maradt itt. Látjátok itt az új hévvé végállomás, és ott volt a régi. Hát most annyi változó, a két vágány úgy látom megmaradt, és a széles pedon is megmaradt. Vagy illetve a széles pedon kiépült, eddig ez nem volt. És igazából itt a két vágányt azt hiszem sose használták már akkor. Hát illetve sokáig fizikailag is ki volt zárva a forgalomból a második vágány. Egy palota keltő, csak egy vágány lehetett közlekedni, és nem is okozott gondot, mert egyszerre csak egy vonat volt mindig itt, ami azonnal indult is vissza. Hát itt még használt betonaljak vannak. És hát itt van az új hév végállomás, ahogy épül. Egyik vágány, másik vágány és az összekötő. Ugye ez már korábban is megvolt az összekötés a MÁV vonalon. Itt is meg a másik oldalt az Örsön túl is van. Hát ott pedig, ott szintén ugye ívben megy a... Ezért az egész Gödöllő állomás így a vége ívben van. Tehát az már ott a nyílt vonal. És pont jön be egy fölött. Ott arrafele tovább megy Mária Besnyő fele, már az átépített pálya. Egyébként oda is terveznek egy bejárás, mert itt is volt egy nyomvonal korrekció még a 30-as években. 1930-as évekre gondolok. És ott is egy ilyen hosszabb nyomvonalon ment a vonal. Már Mária Besnyő és Gödöllő között, majd egyszer azt is be fogom járni, amennyire ez lehetséges. És itt rögtön a érdekesség, hogy itt most három vágányom van, ami hévrendszerrel van villamosítva, és lehet kijárni a végállomás fele. És itt van a MÁV hév összekötő, és még ott arra van még egy, ami érdekes, hogy nem tudom ebből mennyi maradt meg, mert itt telefele dolgoznak éppen. Hogy itt régen egy telep volt, ahol a felső vezetékesek voltak, ha jól emlékszem, meg egy tüzértelep is volt ott mellette. És az a Gödöllő Veresegyház vonalnak a kiágazása volt. Ja, tehát ennyi maradt meg a Gödöllő Veresegyház vonalból, mert egyébként az itt errefele jött és itt ágazott ki. És egy tüzértelep miatt meghagyták úgy kihúzó vágányként, vagy ilyen iparvágányként egy darabját. És a palotakerti állomás meg ugye itt volt, ezt mindjárt meg is nézem, mert itt volt egy régi kocsiszín is, ami nem volt már használatban és árulták. Aztán majd mindjárt kiderül, hogy megmaradt-e, hogy azt is elbontották. De egyébként a palotakert egy kétvágányos állomás volt, ha jól emlékszem. Igen. Ez egy újonnan épült peron, és ott van a régi, meg ott volt még egy hátsó peron. Ilyet, volt egy első vágány, amit nem használtak, csak ki volt zárva a forgalomból és parkolónak használták. Tehát úgy volt két vágány, és két használt vágány volt, és volt egy az első vágány, amit már nem használtak akkor se. Hogy gyorsan egy helyesbítés, négy vágányos volt annó palotak el, tehát itt megvan. Ugye ezt a vágányt azóta se használják, de már ugye épült ide egy P plusz-szel parkoló, himán mit parkolnak, egyébként itt volt a trafóklub, de szerintem az is bezárt. És itt van a régi közélt kocsi szín, akkor ez még megmaradt. Ezt már 10 éve is árulták. És akkor jobban, hogy ezt a vágányt használták meg a másikat, tehát ez a két peron, ez korábban is megvolt, az a leghátsó, az meg mostanában épülhetett. Nem emlékszem, hogy hány éve volt, amit utoljára, akkor még nem volt meg. És hát itt a palotakert után itt van az ív, ahol ugye elfordul Magyaród fele, és itt mindig nagyon hangosan csikodottak a vonatok. Thank you.
közben megérkeztem Erzsébetfalkra, eddig elsétáltam, és kb. 5 perc múlva fog jönni egy hév, amivel haza tudok menni, úgyhogy ez a kis hévállomás, meg vasútállomás bemutató videó ennyi lett volna. Köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!